Szeretettel köszöntjük kedves testvéreinket, minden érdeklődőt, akik most velünk tartanak. A Dániel könyvét kezdtük együtt olvasni az előző alkalmakon, most folytatjuk. Dániel könyve harmadik részénél nyissuk ki a Bibliánkat, és ott a 22. verstől olvasom a 26. versig, majd ha tovább kell jutnunk, akkor még többi versekre is kitérünk. Tehát ezt olvasom. Mivel a király szigorú parancsára a kemencét roppantul befűtötték, a lángoló tűz megütötte azokat az embereket, akik Sidrák, Misák és Abednégót odahurcolták. A három férfi, Sidrák, Misák és Abednégó pedig megkötözve az ízó tüzes kemencébe esett. Nabukodonosor király azonban megdöbbent, sietve fölkelt, és ezt kérdezte udvari embereitől. Nem három férfit dobtunk megkötözve a tűzbe? Azok így válaszoltak a királynak. Valóban úgy van, ó király. Ő azonban így szólt. Én mégis négy férfit látok szabadon járni a tűzben, és nincs rajtuk semmi sérülés. A negyedik pedig olyannak látszik, mint valami isten. Ekkor Nabukodonozor király odament az ízó tüzes kemence ajtajához, és így szólt. Sidrák, Misák és Abednégó, szolgálja a felséges Istennek, gyertek ki, jöjjetek ide. És kijött Sidrák, Misák és Abednégó a tűzből. Eddig volt az ige, amit felolvastunk. A tüzes kemence gyerekkorom óta mindig nagyon sokat jelentett a számomra, kisgyereknek is, de most, hogy olvastam, itt a harmadik rész 22. versébe, az a gondolatom támadt, hogy amikor fölvitték megkötözve ezt a három ifjút, Sidrákot, Misákot és Abednégót, hogy akkor akik fölvitték, hogy azokat megemésztette a tűznek lángja, ezt olvassuk, hogy a rossz dolgok eszközeit mindig az Úr megítéli. Ezért nem vállalható semmilyen szerep, ami az embertársainkkal rosszat tesz, vagy igazságtalan. Fiatal koromban sokszor megtörtént velem, hogy emberek olyan haragos, igazságtalan dolgokat mondtak és tettek, és egy evangelizáció után odajött hozzám egy férfi, és azt mondta, hogy ő bocsánatot szeretne kérni. Hát mondom, miért kérne bocsánatot? Hát azt mondja, azért, mert akartunk önnek ártani, és ártottunk is. Azóta is nagyon sokat gondolkozom ezen, hogy Sidrák, Misák, Abednégó és Dániel is olyan emberek voltak, akik a babiloni birodalom és a babiloni emberek javát szolgálták, nem csak a saját népükét, tudásukkal, erejükkel, lelkiségükkel, és hogy mégis voltak olyanok, maga a király is, aki ilyen kíméletlen ártani akart nekik, és ártottak is. Bár ugye itt az aranyáló kép imádásáról olvastunk a múltkori együttlétünkön, és ugye a történetnek ez az eleje, hogy ők nem voltak hajlandók imádni az aranyáló képet, és a
hasonló beosztásban lévő versenytársaikban megvolt ez a rossz indulat, hogy elveszítsék őket Isten szolgáinak és Isten emberének. Ha valaki tényleg az Urat követi, és nem egy narcisztikus személyiséggel önmagát imádtatja, az nem megy bele olyasmibe, hogy az embertársainak ártson. Ha hívők, ha nem hívők, akarattal, tudatosan, senkinek sem. Ezek az emberek, akik ugyan parancsra cselekedtek, egy nagyon rossz parancsra, nem igazságos parancsra, hogy ők maguk pedig azonnal elvesztek, és a megtartatás útján ott kell, hogy legyen az Isten iránti szeretet, és a fele barátaink iránti szeretetnek is. És milyen csodálatos is, hogy az izzó tüzes kemencébe Isten az ő angyalát mellénk állítja. És nagyon sok pokoli körülmény között átéljük, hogy nem vagyunk egyedül, mert velünk az Úr. Úgy gondolom, hogy ez egy nagyon csodálatos része a Bibliának, mégpedig ugye Ószövetség, hogy úgy látta a pogány király, hogy Isten fia ott van. És ezeket az embereket az emberek megkötözték, Sidrákot, Misákot és Abednékot, de ők szabadon jártak a tűz közepébe. És én úgy gondolom, hogy ez egy nagyon fontos dolog, hogy ebbe a világba helyezett el minket az Úr, azt mondta az Úr, az atyának az imádságába, hogy nem azt kérem, hogy vedd ki őket a világból, hanem szabadítsd meg a gonosztól. A hívő megtért, újjászületett ember szabadon járhat a pokoli tűz közepében is, és semmi sérelem nem lesz benne, ha az Úrral jár. Jézus nyomdokaiba járni nem azt jelenti, hogy nincsenek nehézségek, azt jelenti, hogy az Úr nem csak megváltott, hanem meg is tart, ahogy ezeket a fiúkat is megtartotta. Pál apostol megtérése után azt mondja Anániás prófétának az Úr, aki érte imádkozott, aki azt mondta, hogy hát Uram, de hát ez az ember, aki a te népedet üldözte, azt mondta az Úr, hogy megmutatom, hogy mennyit kell az én nevemért szenvednie. Az élet nem szenvedésmentes, és erről már sokszor beszéltünk, hogy a szenvedésnek célja van, és áldása is van. Ezért sokszor gondolok erre az igére, hogy aki testileg szenved, megszűnik a bűntől. De amit itt az igében olvasunk, hogy ezek az ifjak szabadon jártak, mert az Úr velük volt. És ha az Úr naponta ott van az életünkben, és erre igényünk van, akkor szabadon járhatunk a gonosz emberek között, szabadon járhatunk a kísértések közepette, a megpróbáltatások között. Tulajdonképpen az ifjaknak ez a szabadság, hogy emberek nem tudták megkötözni, és nem volt hatalma az emberi kötelékeknek, hogy ez világosította meg magát Nabukodonozor királyt is, mert látta, hogy mennyire szabadok. Mennyire kötöz meg bennünket a környezet elvárása? Mennyire engedjük, hogy megkötözön bennünket a szenvedés, a nyomorúság, mások nyomorúsága? Nagyon sokan szenvednek a családjukban lévő családtagjaik nyomorúsága miatt, pedig meg kell tanulnunk, hogy ott van velünk az Úr, és a kezébe kell letenni a magunkét és a másokét is, hogy szabadok lehessünk. A pokoli környezetben lehet szabadon járni.
és nem kellett ezeknek a fiataloknak a világgonoszságaival, a világbálványaival, szokásaival azonosulni. Nagyon sokszor azonosulunk, és a félelem megkötöz bennünket, azért teszünk meg dolgokat, nem belső meggyőződésből, hanem mert félünk, és ez a félelem megkötöz. Ők azt mondták, ha az Úr nem tenné, és legyen áldott az ő neve, és hogy ők valóban szabadok voltak. Isten fia tette őket szabaddá, és ezt látta Nabukodonozor. És hogy betöltötte ezeket a fiúkat a szabadság öröme, és szabadok voltak, és ezt látta a király, hogy ezeket nem befolyásolja semmi. Akiket a fiú megszabadít, azok valósággal szabadok, olvassuk itt az igében. Még az a csodálatos itt, hogy ez is, ahogyan olvassuk, hogy Nabukodonozor a pokoli tűzbe felismeri, hogy a félelem szabadságába járó három ifjú a felséges Isten szolgája. És ezen gondolkoztam, hogy vajon én felismerem-e a nagyon nehéz időszakokba, hogy az Úr mellém áll. Felismerem, hogy az Úr szolgákat küld, hogy megtaláljuk őt. És ez egy olyan nagyon csodálatos dolog, hogy a tegnapi nap folyamán szenvedélybetegekkel imádkoztunk a megtérésükért. 3 évtizedes megkötözöttsége a drognak, a kábítószernek, és az a rettenetes életvitel, ami őket teljesen kifosztotta. És hogy milyen csodálatos, hogy az Úr megengedte, hogy Jézus keresztjéig elvezessük őket. Hogy az Úr ad szolgálatokat azért, hogy az ő szabadsága, az ő szabadítása nyilvánvaló legyen. Gyönyörű volt látni, ahogyan az Úr elvégezte bennük, ahogyan szabaddá tette őket. Lesznek az életben nehézségek, hiszen meg kell harcolni mindenkinek a saját harcát, de az Úr soha nem hagy el, és az Úr mindig állít mellénk angyalokat is. Ezt olvassuk, hogy némelyek tudtukon kívül angyalokat vendégelnek meg, olyan embereket, akik az ő szolgái és erősítenek bennünket. És ami még itt elgondolkoztatott, hogy Sidrák, Misák és Abednégó 3 együtt imádkoztak, hogy ők egy közösséget alkottak. Jézus azt mondta, hogy ha 2 vagy 3 egyebben gyűltök az én nevemben, és imádkoztok, én ott vagyok, és meghallgatom a kéréseiteket. Az Ószövetségben ugyanezt látjuk, hogy ez a 3 ifjú együtt imádkozott, egy közösséget alkottak, egymást erősítették. A nyomorúság idején nem mondta egyik se, hogy hát én mégis meggondoltam magam, lelépek, eddig tartott a barátság. Mindvégig együtt kitartottak, és ebben az egységben ott volt az Úr és az ő ereje. Mi volt ennek a hatása, hogy a király, aztán a fejedelmek, a helytartók, a kormányzók, a 27. verset olvasom, és a király tanácsosai nézik ezeket a férfiakat. Mindenkit oda hívotta nyilván a kemencéhez, hogy a tűznek semmi hatalma nem lett az ő testükön, és hogy egy hajszáluk sem égett meg, és az ő alsó ruháik meg nem változtak, és a tűz szaga sem járta át őket.
Hát tulajdonképpen itt a pogány világ elitje jött össze, és látta mindazt, amit csak az Úr cselekedett, mert az Úr bizonyságot tett az ő szolgái mellett a megtartatásukkal, mert az Úr sosem hagyja magára az övéit. És úgy gondolom, hogy az Úr felhozza az ő napját mind az igazakra és mind a gonoszokra. Ezeknek az embereknek meg kellett látni, hogy hiába volt a kegyetlen parancsa a királynak, hogy az Úr megtartotta az övéit. És hogy itt mi volt az Úr akarata, és mi volt az Úr célja? Hát, hogy Babilon megismerje az egyedül élő igaz Istent, az egy Istent, hiszen rengeteg bálványt imádtak és imádtattak, és egyáltalán nem volt világosságuk, hogy kicsoda az Isten. És ezeknek az ifjaknak a szenvedésein, áldozatos életén keresztül az Úr csodálatos terve valósult meg, hiszen Nabukodonozor volt az, aki aztán elindítja az izraeli foglyok hazatérésének az ügyét, mert meglátta, hogy egy élő Isten van. És ugye ez a csodálatos, hogy aztán Nabukodonozor király tesz bizonyságot az élő Istenről, hogy az ő Istenük az igazi és élő Isten, aki kiszabadította az ő szolgáit. Ő tesz bizonyságot arról, hogy akik benne bíznak, akik készek veszedelmet vállalni, testüket odaadni, és az Úrnak szolgálni, és nem bálványokat imádni, azok ismerik igazán az Urat, és azok mellett áll az Úr. Így jelentetett ki ezeknek az ifjaknak az életén keresztül voltak ők az eszközök, az Úr szolgái, hogy a király megismerje az élő Istent. És akkor kiadja a parancsolatot is, ugye Nabukodonozor, hogy parancsolom azért minden népnek. A parancsolt, hogy a kemencét is kegyetlenül fűtsék be, de most már ő is Isten szerinti parancsolatokat ad ki, hogy parancsolom, hogy minden nép, nemzetség, nyelv, mely káromlást mond Sidrák, Misák, Abednégó Isten ellen, darapokra tépesség, és annak háza szemétdombát étesség, mert nincs más Isten, aki így megszabadítson. A király látta, hogy egy Isten van, és testvérem, neked hány Istened van? Ugye Pál apostol írja, hogy a krétaiak rest hasak, hogy a hasuk az Istenük, ilyen is van. Kinek a szolgálatába állsz? Az élő Isten az Úr szolgálatába állsz? Az életeden keresztül meglátják a szabadító Istent, aki megszabadít? Mert hogy itt minden nép, nyelv és nemzet hatalmas kiterjedésű számú emberiségnek jelentette ki az Úr magát ezeknek a fiataloknak a hűséges életén. És itt még a 30. verset említeném meg, hogy nagy tisztességre emeli Sidrákot, Misákot, Abednégót Babilon tartományába. Nagyon sokan vágynak erre, hogy elismerjék, hogy karrierjük legyen. De ezt a három ifjút, az Isten iránti hűség, Isten félelme, az Úrba való bizalom és saját maguk teljes odaszánása,
hozta meg azt, hogy az Úr félelme által tisztességre emeltettek. És Nabukodonozor úgy gondolta, hogy neki kötelessége, hogy a bizonyságot tegyen azokról a jelekről és csodákról, amit az Úr az ő életébe, az ő uralkodása alatt tett. Vajon mi beszélünk-e az Úr csodáiról az életünkben? Vagy pedig nincsenek csodák, és nincs miről beszélni. Igen, és hogy van-e élő bizonyságtételünk, hiszen ezeken keresztül munkálkodik az Úr. Beszéljünk róla, hogy az Úr milyen nagy dolgokat tett az életünkbe, hogy a világ megismerje az Urat, a megváltó Jézus Krisztust, és a hívő embereknek is szüksége van arra, hogy tovább jussanak a lelki életbe, és éppen ezért kell, hogy egymást erősítsük azokkal a csoda dolgokkal, amiket az Úr velünk tett, és amit napról napra megtapasztalhatunk, ha ragaszkodunk hozzá. Ezek a fiúk nem azért szabadítottak meg, és mentettek meg, mert ők mindenkinél különbek voltak. Azért, mert az Úr így akarta magát kijelenteni egész Babilonnak, a pogány népnek. És ha hűségesek vagyunk, mint Sidrák, Misák és Abednékó, és az Úrnak szolgálunk, akkor az Úr mindig azok mellé állít, akik nagyon pokoli tűzben élik az életüket, és átélhetik, hogy ott van az Úr, az Isten fia, aki megszabadít, és hogy az Úr soha nem hagyja egyedül az övéit. Mindenkit nagyon bátorítok erre. Nagyon fontos, hogy bizonyságot tegyünk arról, amit az Úr velünk tett. Az ő dicsőségére mondjuk el, és adjuk tovább, hogy mások hite is erősödjön.